Sziasztok! Megint csinálok olyan mit nem mond el videót, ami az újfajta kártyákból, vagy a másik fajta kártyákból, tehát nem a cigánykártyából készül, úgyhogy megnézzük, hogy az a személy, akire gondoltok, ő mi az, amit nem mond el. Jó, úgyhogy kezdjünk is hozzá. A kérdés az, és három lapot kérek, mi az, amit ő nem mond el, mit nem mond el neked ez a személy, akire most gondolsz? Wow! No, és akkor a másik kártyából is megnézzük, hogy mi az, amit nem mond el. Mi az, amit nem mond el neked ez a személy, akire gondolsz? A kérdés. Itt is 3 kérek, hogy mi az, amit nem mond el. És jó lenne, ha tudnál. Ide fölhozom őket. Mi az, amit nem mond el? Jó. Na, és akkor a harmadik sor az arról fog szólni, hogy mi az, amit mondana neked. Mi az, amit mondana? Ez a szöveges kártya lesz. Ezt nézzük meg, hogy mit mondana neked, ha merne, vagy ha lenne rá módja. Úgyhogy megint 3 kérek, mit mondana el neked ez a személy, hogyha tudna. Mi az a 3 fontos dolog, amit ő most jelenleg megosztana veled? Jó. De mint láthatjuk, kijött az első sorba a kardok apródja, a kardok királya és a kelyhek 6. A második sorban pedig a 20-as nagy arkánummal a karmalapja. Bocsánat, itt elméláztam, mert ugye a 20-as nagy arkánum a feltámadás a másikakban, de itt a karmaként van jelen. Aztán kijött a nap is, és a botokötös. Elgondolkodtató, mint mondtam, ezek nagyon más energiát közvetítenek ezek a lapok, és ez így nekem is furcsa. Főleg az, hogy itt a középső sorban 2 nagy arkánum jött ki, és közötte pedig ott van a botokötös, a védekezés lapja, tehát olyan, mint hogyha ő, és ez áll a középpontban, hogy ő védekezik mindentől és mindenkivel szemben, és valószínűsítem, hogy veletek szemben is egy védekező álláspontot vett fel. Ugyanakkor pedig, mivel egyik oldalról ott van a karma, a lapja, az egy kikerülhetetlen. Tehát neki muszáj majd szembesülni dolgokkal, muszáj majd ezt megélnie, de egyelőre védekezik. Pedig, ha tudná, vagy ha lenne benne annyi bátorság, vagy annyi előrelátás, hogyha egy nehézségen túl vagyunk, akkor utána kisüt a nap, hogy ez így szokott történni, akkor minél előbb túl szeretne lenni ezen az egészen. De ez most egyelőre nincs meg nála. Úgyhogy amit el szeretne, amit nem mond el nektek, az az, hogy ő tulajdonképpen valószínűleg ilyen kardok királyának mutatja magát nektek, vagy a külvilág felé, tehát mindenképpen egy olyan nagyon logikus, egy nagyon olyan személynek, aki átgondolja a körülményeket, átgondolja az életét, aki képes megoldani az eszével,
a tudásával minden helyzetet, aki képes bármit és a környezetének is elintézni, ugyanakkor pedig az látszik, hogy belül, amit nem lát a külvilág, az pedig olyan, mint hogyha ő egy ilyen kis apród lenne, aki nem tudja, aki néha elveszettnek érzi magát, aki nem tudja, hogy mit csináljon, és itt a másik oldalt is érdekes mód, most ezen a Kejhák hatosán is gyerekek vannak, tehát nagyon azt érzem, hogy ő miközben egy királynak mutatja magát, egy nagyon is gondoskodó, mármint a logikájával átlátó, mindent értelmezni tudó személynek, közben pedig kisgyerekként éli meg az életet, vagy legalábbis nagyon sokszor ezt érzékeli a saját belsejéből. És lehetséges, hogy ez az oka annak, hogy ő nem mer egyenlőre szembenézni a saját karmájával. Lehetséges, hogy ez az oka annak, hogy a karma az azt is jelenti, vagy azt jelenti az ő számára, hogy ahhoz felnőttként kellene lennie. És most itt azt jön itt menet közben, hogy igen, ez a lényeg, tehát, hogy miközben ő egy királynak, egy felnőttnek mutatja magát, addig ő gyerek valójában, és a karma alapja pedig pontosan erre utal, hogy várjunk felnőtté. Tehát nagyon sok esetben tapasztalom azt, hogy miközben elérjük a 40-50 évet, vagy 60 évet is, közben pedig bizonyos szempontokból nagyon is gyermekiek maradunk, és nem a játékos gyermekre gondolok, hanem arra, aki nem vállalja a felelősséget az életéért, aki nem meri azt mondani, hogy én beleállok a dolgaimba. És itt most különösen arra gondolok, amikor ilyen látszattevékenységekkel próbáljuk magunkkal is elhitetni, hogy mi felnőttek vagyunk. De a karma azt nem lehet becsapni, azt nem lehet látszat dolgokkal elhitetni. Itt most például az jön itt, hogy nekiállunk önismeretnek. És tényleg rengeteg helyre elmegyünk, rengeteg mindent meghallgatunk, és még egyszer elmegyünk, meg még egyszer, mert olyat is láttam már, hogy van, aki 2-3-szor megcsinálja ugyanazt a tanfolyamot, azt remélve, hogy majd így akkor utána azt tudja magának is mondani, hogy de hát én 3-szor is megcsináltam, miközben pedig nem fordít energiát arra, hogy amit ott hall, azon elkezdjen ő magában gondolkodni, hogy hogyan is érint ez engemet, hogy például egy bántalmazó kapcsolatnál, vagy egy szülőkkel kapcsolatos dolgoknál hogyan is érint az engemet. Tehát, hogy szembenézzünk a dolgainkkal, vagy például itt, hogy mikor vagyok én, mikor viselkedek én gyerekként, mikor nem vállalom én fel azt, hogy amit csinálok, az nem jó. Másoknak nem jó. Lehet, hogy nekem jó, de a másik ember meg nem. Lehet, hogy meg is mondja, hogy ő neki nem jó. Csak nem akarok róla tudomást venni. És itt a karma alapja ezt jelenti, hogy nézzünk szembe végre magunkkal, és azokat a felelősségeket, amit nekünk be kellene vállalni, mindenkinek más. Nagyon vannak hasonló dolgok, például az, hogy miért van az, hogy sorra nem sikerülnek a kapcsolatok. Miért történnek ezek? Általában az húzódik meg mögötte, hogy mi magunk vagyunk az, aki nem engedjük meg a kapcsolatnak, vagy magunknak azt, hogy boldogok legyünk a kapcsolatban, nem engedjük meg, és most biztosan sokan tiltakoztok, hogy ez hülyeség, na én is így voltam vele,
mindaddig, ameddig ezzel így nem szembesítettek, amíg a szememben nem mondták, hogy miért nem engedem meg, és nem egyszer, hanem többször megtörtént velem, de utoljára, amikor ezt mondták, akkor nagyon melbevágott, hogy miért nem engedem meg azt, hogy szeressenek, hogy tényleg, hogy hozzám csatlakozhassanak. És más volt a vágyam, vagyis nekem is az lett volna a vágyam, hogy csatlakozzanak, és közben kiderült, hogy energetikai szinten viszont nem. Vagyis neki kellett állnom és karmát feldolgozni, és kiderült, hogy ez bizony egy ősöktől hozott átok, családi örökség. Mondhatom, mindenféle jelzőt tehetek rá. A lényeg az, hogy ezt ki kellett keresni, vagy ki kellett kutatnom, és meg kellett keresnem a megoldásokat rá, ahhoz, hogy most már azt mondják, hogy hát most már nyitottabb vagy. Szóval, de nem tudtam róla, még csak azt se tudtam, hogy létezik ilyen, és például ezért beszélek én erről, hogy mások is biztosan vannak ilyenek, sőt, nagyon sok mindenkivel találkozok, akik jönnek hozzám egyénibe, érzékelem náluk ezeket az energiákat, és most ez jött, hogy példaként ezt mondjam el, hogy így a gyermeki viselkedés mögött, és ez is egy gyermeki viselkedés, hogy nem vállaljuk be azt a felelősséget, hogy bizony ránézek magamra, hogy akkor mi az oka annak, hogy már sokat szóra nem jönnek össze a dolgok, és miért van bennem ez a mérhetetlen védekezés. Tehát megtámadnak, az egy dolog, de én védekezem. És miért támadnak meg? Azért, mert én védekezem. És nem akarják, hogy védekezzem. Tehát itt egy olyan csatát mutatnak a lapok, amelyek, ahol sárkányok vannak, és mindenféle, és ezért, na ez megint csak a gyermekhez kötődik, tehát a gyermeki fantáziában vannak ezek, hogy a sárkányokkal meg kell küzdeni ahhoz, hogy elérhessünk a naphoz. Mert itt vagyunk a sötétségben, és a sárkányokon keresztül vezet az út, hogy megtapasztaljuk a napfényt. És igen, lehetséges, hogy a sárkányokon keresztül kell mennünk, de itt a napfény vár. És ő ezt próbálja, ezt nem mondja el nektek, hogy ő ilyeneken megy keresztül például, hogy ilyen, akár lehetnek ilyen álmai is, nem biztos, hogy ilyen sárkányos álmai, de ilyen nehéz álmai, hogy ő neki olyan szituációkat kellene megoldania, vagy leküzdenie, amire ő nem kész, nem tudja még ezt megoldani, nem tudja. De nincs is tisztában vele, hogy ezek tulajdonképpen ez egy ilyen nehéz karmikus feladatok, amivel ő szembenéző, csak ezzel van tisztában, hogy ő sorban és rendre újra és újra királyként viselkedik, egy nagyon logikus, nagyon is észszerűen viselkedő királyként, és közben pedig mind érzelmileg, mind a felismerés szempontjából mindenképpen gyermeki szinten van. És ez is jellemző, tehát az érzelmek is, a gyermeki érzelmek, meg a felismerések is például. Tehát az, hogy nem ismerjük fel, hogy hogyan, vagy mi történik körülöttünk, ez is ezt mutatja. Tehát erről nem beszélő, mert ha már tudna róla beszélni, akkor valószínűleg lenne bátorsága a sárkányokkal is megküzdeni, csak azért, hogy végre megtapasztalhassa ezt a napfényes dolgot. Viszont itt vannak azok, amiket üzenne nektek, és akkor megnézzük most azt. Az első lapon azt mondja, hogy még nem áll készen arra, hogy ezektől a sérülésektől megszabaduljon, és időt kér tulajdonképpen. És ez például nagyon is kapcsolódik ahhoz, amit itt elmondtam, hogy ő még nagyon sérülékeny állapotban van, és ehhez még neki időre van szüksége.
A második pedig azt mondja, hogy elnézést kér, bocsánatot kér azért, hogy a kapcsolatra, a kettőtök kapcsolatára, arra hát nem túlságosan konzisztensen. Most nem jut eszembe a magyar megfelelője ennek, tehát nem együttműködően, nem harmonikusan tekintett, nem olyan módon tekintett a kettőtök kapcsolatára, ami előre segítő, előre mozdító lett volna. És a harmadikon pedig az van, hogy nem tudja, hogy mit kezdjen azzal, hogy hogyan folytatódjanak a dolgok, vagy hogyan tartson ki jelenleg, vagy a későbbiekben. Tehát, hogy ő most ebben a nagy bizonytalanságot mutatják ezek a lapok. Egyrészt bocsánatot kér azért, mert nem értékelte a kapcsolatot, még nincs készen arra, hogy ezeket a sérüléseket, amiket talán már kezd magában felismerni, mármint azt, hogy ő bizonyos helyzetekben gyermekként viselkedik, és a harmadik pedig az, hogy fogalma sincs arról, hogy hogyan lehet ezt így most folytatni, vagy hogyan folytassa tovább, vagy hogyan lesz a kettőtök dolga tovább, de ezek mind közrejátszanak ebben a jelenlegi helyzetben. Úgyhogy ezt, amit el szeretett volna mondani neked, de ez nagyon-nagyon arra mutat, vagy arra van, hogy ő próbál változtatni a jelenlegi szituációján, és próbál a kettőtök érdekében is tenni. Tehát mindenképpen szeretne a ti kapcsolatotokat szeretné emelni, illetve jobbá tenni. És hogyha te is szeretnéd, akkor nyugodtan te is, amit itt beszéltem, azt meghallgatva talán ráeszmélhetsz, hogy neked is van hasonló problémád, ugyanis általában a kapcsolatok mindig a bennünk is meglévő nehézségeket vagy feladatokat mutatják meg, amire egyébként magunktól nem látnánk rá, és itt most határozottan azt is érzem, hogy hasonló jellegű dolgokkal kellene szembenézni. Ha ebben segíthetek, akkor keressetek, vagy bármilyen, tehát egy kártyavetésben is, vagy ilyen magatokra nézésben is keressetek az elérhetőségen, ami a leírásban megtalálható. Kérlek, írjátok meg, hogy tetszik, hogy gondoljátok egyrészt a videót, másrészt pedig azt, hogy ő hogyan éli meg. Tehát valóban királyként viselkedik, és valóban ilyen gyermekes néha érzelmileg is például, vagy mennyire képes ő megküzdeni a sárkányaival, úgyhogy erről is nyugodtan írjatok. Köszönöm szépen, hogyha ez így megteszitek. Köszönöm a like-ot, ha tetszik, és a feliratkozást, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!